mutatni, úgyhogy tapsoljátok meg! Na. Nincs bárki. Hol volt, hol nem volt, volt egyszer egy szépséges királylány. Ám ezen a királylányon olyan rettentő átok ült, amelyet csak az első szerelmes csók törhetett meg. A királylányt egy szörnyű, tűzokádó sárkány őrizte, egy szort, komor változáttal. Sok bátor lovag próbálta meg kiszabadítani őt borzalmas börtönéből, de mind kudarcot vallottak. A királylány a legmagasabb vártoron legfelső szobájában egyre csak várta igaz szerelmét, és az első szerelmes csókot. Ilyen is a mesében van. Gömbölyű orr, sűrű, hullámos lüktök, feszes kerekfenék. Hát ez... Nem láttátok a szamaram? Ki hívte szamárnak? Szamár? Ez egy táltos pajma, aki nyerik és várkod. Nézd üdes meg! Azt akarom, amit mindenki. Halálba még boldogan élni. A szerelmemmel, aki ott lett. Gondoljátok fiesztát! Kezdjük el a fiesztát! Oda, az Pedro!
tornádó, utána láthattátok.